Múlt héten Los Angelesben is bemutatkozott az Éhezők viadala, a Kiválasztott. A filmet azóta szerte a világon bemutatták, és a várakozásoknak megfelelő közönség sikerrel játsszák a moziban. A film kapcsán sok mindenről lehet és érdemes beszélni. Mi a londoni világpremiéren annak indultunk nyomába, amit legérdekesebbnek tartunk, hogy ezt a trilógiát nő írta, nő produkálta, és nők a főszereplői. Még több hatalmat a nőknek. Még több hatalmat a lányoknak, ahogy mondod. Ebben a részben nő a forradalmár, az elnök és a tévéproducer. Mit mondasz ezzel a világról? Az, hogy Suzanne Collins remek figurákat írt, és nyugodt lélekkel írhatta volna őket férfiakra, de úgy döntött, hogy nőkre írja. És mindegyik húsvér figura, egyik se függ a férfiaktól, az esetleges párjától. A maga nemében mindegyik nagyon erős csaj, aki megváltoztatja a világot. És ez nem csak jó, hogy így van. Így is kell, hogy legyen. Remélem, a nők leveszik, hogy igenis joguk van a hatalomhoz. Szerintem Katniss fantasztikus nagy arc, és mindenkihez szól. Nemre és korra való tekintet nélkül. Mert olyan erős lelkileg és erkölcsileg, nem hagy magával kibabrálni. Ebben a filmben nő az elnök, nő a forradalmár és nő a producer. Mit mond ez rólunk, nőkről? Még több hatalmat a nőknek? Ja, hogy ide nekünk a világhatalmat. Ahogy Beyoncé mondja, hihetetlen, nem? Annyira jó, hogy benne vagyok ebben a filmben, amit Susan írt. Ahogy már mondtam is neked a múltkor, mikor erről dumáltunk, hogy ezeket a szerepeket nyugodtan játszhatnák pasik is. Meg a producerünk Nina Jacobson is csaj, szóval piszok jó, hogy ez így alakult. És melyik van meg benned inkább, a forradalmár vagy az elnök? Hogy forradalmár vagy elnök? Ha erről a filmről van szó, akkor forradalmár, de az életben tökre nem vagyok forradalmár. Kúszok a fal mellett, gyomorgörcsöt kapok, ha nem lapítok. És mi volt a legdurvább dolgod ebben a filmben? A legdurvább? Hogy Josh nem volt velünk eleget, és Liamnek is, nekem is nagyon hiányzott. Julian elnöknő. Igen, az elnöknő. Én vagyok. Kacérkodnál az elnökséggel? Isten ments! A helyemen vagyok, ott, ahol vagyok. Imádom, amit csinálok. Hogy egy országot irányítsak, belegondolni is sok lenne nekem. Beszéltél mostanában Hillary Clintonnal? Nem, mostanában nem. De jó, hogy mondod. Minden csodálatom azoké, akik be tudnak vállalni egy ekkora falatot. Hatalmas felelősség. És kikről mintáztad ezt az elnöknőt? Mások is kérdezték, hogy esetleg Hillary volt-e a mintám, de elég alaposan körbejártam az egész világ politikusait. Úgyis, mint Angela Merkel, meg Margaret Thatcher. Igen, őket is, de nem csak a nőket, a férfi politikusokat is. Mert ami a legizgalmasabb volt nekem ebben a figurában, hogy a szemeserebben, hogy alig hallani a hangját, hogy nagyon pragmatikus. Úgy kellett eljátszanom, hogy ezzel együtt mégis izgalmas legyen. Valaki, aki nyugodt, praktikus, nem gonosz. Hogy lehet, hogy mégse dögunalom? Jó haditudósító lennél? Hűha, ez nagyon magas labda. Az egyik példaképem Lee Miller, az amerikai fotós csaj, aki aztán a második világháborúban lett haditudósító. Ő járt a fejemben, amikor Cressida-t játszottam. A haditudósítókat sokkal keményebb fából faragták, mint engem. Jó volt játszani egy ilyen merés csajt. Nem hiszem, hogy Natalie Dormerben volna ennyi kurázsi. Ne haragudj, de nem tudom kihagyni a hajadat. Mutasd már, tényleg. Most már kezd kinőni. Azt akarod mondani, hogy tényleg levágták? Hogy hagytad leborotválni? Ja, bizony. És minden reggel neki a nullásgéppel. Hogy föl tudják festeni a tetoválást, és az csak tiszta bőrre lehet. Bizony. 9 hónapig. Ja, Natalie, de nem lehetett volna megoldani egy parókával? Miért hagytad, hogy a hajadhoz nyúljanak? Hát...
A produkció félt attól, hogy nem néz neki hitelesen, ha nem volna profin megcsinálva. És mikor felkértek a szerepre, akkor ez benne volt a pakliban, mert felhívták az ügynökömet, aki azzal jött, hogy nagyon tetszel, de tudni akarják, hogy hajlandó vagy-e leborotváltatni az egész hajadat. Mert először úgy volt, hogy legyek tök kopasz, nem csak félig. És Francis Lawrence rendezőnek köszönhetem, hogy leült velem, és meggyőztem, hogy sokkal vagányabb lenne, ha csak a félfejem lenne leborotválva, mert Cressida fővárosi csaj, és ott ez a menő. És sokkal jobban néz neki, ha csak a félfejem kopasz. Szóval lehetett volna rosszabb is. Jennifert az érzelmek meg az indulatok hajtják, és ezt mozgatja meg a nézőkben. Julianből meg a józan értelem hangja beszél. Te is így látod? Igen. Cohen elnök is, és mindenki megszenvedte a magáét, mire idáig eljutott. Cohen is elvesztette a családját, Katniss is megkeseredett attól, amit átélt. Csak hát Katniss sokkal fiatalabb, és még nem egészen érti saját magát se, hiszen még nincs 20 éves sem. Sok ember szemében még mindig gyerek. De ebben a filmben pont az a jó, hogy a szemünk láttára érik nővé, és sokkal erősebb nővé, mint bármelyik másik. És pont azért, mert szerintem belőle is a józanság beszél. Persze szétfeszítik az érzései, és dühös, és szenvedélyes, de ettől olyan húsvér. Ha érted, amire gondolok. Olyan, mint a néző, az átlagember, és ezért drukkol neki a közönség sokkal jobban, mint bárki másnak. Mert olyan, mint a néző. Szerintem manapság pont erre van szükség. Mert a mai politikusok zöme patkolt, képzett, mondjam azt, hogy felsőbbrendű ember. Katniss viszont olyan, mint te meg én. És ő az, aki igazán képviseli az érdekünket. Nem azt, amit a politikusok akarnak. Ennyi erős lány, hogy fért meg egymással? Imádom Jennifert. Nem találok szavakat, annyira jó fej. Színészileg is, és civilben is. Julianne Moore meg az egyik legcsodálatosabb, szeretetreméltó ember, akivel valaha találkoztam, és a nemzedéke legjobb színésznője. Én együtt nőttem föl Katnisszel. Érdekes volt játszani, hogy ennyi évig laktam a bőrében, mert vele együtt változtam. Jó, persze, tök mások vagyunk, de sokat tanultam a regényből. Katniss sose akart hős lenni. Meg nem akart a kiválasztott lenni. És a film elején megpróbálnak belőle példaképet csinálni. Fabrikálni belőle valami vezérűrűt. De aztán rájönnek, hogy jobb, ha hagyják kibontakozni, mert elég vagány, erős, meg hősies magától is. Nem kell rátenni még egy lapáttal. És ez az, amivel a nézők azonosulnak, hogy emberi és kegyetlenül őszinte. Nincs mögötte manipuláció, azt csinálja, amit gondol. És nem akar megfelelni senkinek, meg semminek. Josh-sal és Liammel úgy összenőttünk, mint egy család. Az egész életünk együtt változott. Megvan, mikor Josh-sal tökre bepánikoltunk, ez még akkor volt, mielőtt kijött az első film. Pont múltkor mondtam Joshnak, hogy emlékszel, mikor elmentünk csavarogni, és beestünk egy áruházba, és Josh-t felismerték az emberek valamelyik előző filmjéből, már nem is tudom. És felismerték, én meg csak néztem, mert nekem ez tök új volt. Még sose láttam ilyet, hogy valakit így letámadnak. És olyan fura volt. És mind a ketten elkezdtünk sikítozni, és jöttek a biztonságiak, hogy mi van, én meg úristen, ez lesz. Tuti, hogy nem bírtam volna ki ezt a felhajtást Josh meg Liam nélkül. Én inkább azt mondanám, hogy ez erősebb, mint a szeretet. Mert ehhez valami több meg más kell, hogy az ember kibírja. Például olyan csapatszellem, amilyen csak a pingvinek között van, legalábbis a Madagaszkár pingvinjei között. Ez a rajzfilm azért bűbájos, mert aki eddig nem szerette ezeket az esetlenül bájos állatkákat,
Most biztos beléjük szeret. Sajnos a magyar nézők nem hallhatják eredeti hanggal, pedig John Malkovich és Benedict Cumberbatch rengeteget tesz hozzá a film humorához és bájához. Pitbull nótája pedig gondoskodik az ünnepi hangulatról. Értem, hogy dalt írtál a Men in Blackhez, mert a tini piacra dolgozom, mint szerző és előadó. De most a kicsiknek írtál dalt, amit most már szintén értek, mert ha jól hallottam, 6 gyereked van. Jól tudom? Ja, stimmel, 6 srácom van. De az a lényeg, hogy azért írtam nótát a Men in Blackhez, mert bírom azt a filmet. De a pingvineket is bírom, mert olyan édesek, ahogy körbetotyogják a világot, és megpróbálják megoldani a válságokat. És gőzük sincs, hogy mibe fejelnek, de valahogy mindig megtalálják a megoldást. És ez az, ami feldobott, hogy nótát írjak róluk. Én vagyok az 5. pingvin, úgy hívnak, hogy Chico. És mi dobjuk fel a többieket, hogy nyomács bulizzunk, az unokáktól a nagymamáig, meg mindenkit, aki köztük van. Miért vagyunk úgy oda a pingvinekért? Mert olyan édes szőr, mókok, meg csapatban járnak. Egy csomó állat individualista, de a pingvinek mindig összebújnak és összetartanak. Talán ezért mondta a rendezőnk, Simon néhány napja, mikor a filmet bemutatták Kínában, hogy a kínaiak azért szeretik ezt a filmet, mert a pingvinek is csapatban hajtanak, mint az emberek, ha közös célról van szó. És a pingvinek élete pont erről szól. És az eredeti Madagaszkárban csak mellékszerepet kaptak, és nem is voltak sokat a vásznon. Most pedig ez a 4 édes pingvin, akik tüneményesen összecsengenek egymással. És te, Benedict, mostantól te leszel az ügyeletes titkos ügynök? Ebben a filmben is, meg a kódjátszmában is? Alan Turing, a kódjátszma hőse, akarata ellenére keveredik bele a geopolitikai elhárításba vagy. Titkos szolgálatba. Hívd, aminek akarod. Míg ez a titkos ügynök a pingvinek között nem tud betelni azzal, hogy machinál, meg manipulál. Imádja a technikai kütyüket. És az összes James Bond képességét beveti, hogy beférjen a pingvin csapatba. Ezek közé a zabolátlan, totyogó, kotnyeles és életveszélyes, fekete-fehér szőrmókok közé. Aminek az az üzenete, hogy egyedül nem megy. Csak csapatban lehet nyerni. Ami azt jelenti, hogy le kell győzni ezt a rettenetes ellenfelet. És ki kell venni a hatalmat Dave kezéből, aki John Malkovich játszik. Voltál párszor Pesten, nem is egyszer, ugye? Legalább 2-szer. Mire emlékszel? Mennyire vagyunk jobb közönség, mint a többi, ha egyáltalán vagyunk? Nem nagy a különbség, tán csak annyi, hogy lelkesebbek vagytok, és jobban tapsoltok, ami sokat segít az embernek a színpadon. Gyönyörűek a csajok. És nagyon rámenősek. Ezt hogy értsük? Úgy, hogy kis hián behálóztak. Bezony. Ami tök rendben van. Nyakunkon a karácsony, ami sokkal nagyobb ünnep Európában, mint a hálaadás napja, ami inkább itt Amerikában nagy ünnep. Szóval hol töltitek a karácsonyt, mit fogtok csinálni? Főztök, sütök, vacsorát adtok? Meséljetek! Sütünk, főzünk, sütünk. És eszünk. Eszünk. És isszátok John borát? Ja, isszuk a borát. Ja. Miért nem?
Neked van saját borod? Igen, van. Szóval milyen a karácsony nálatok, meg nálatok? Idén a Boston környéki házunkban leszünk, mert itt vannak a gyerekek. Most jöttem Európából. 10 nap múlva megyek vissza, de csak rövid időre, mert a srácok Oregonban meg New Yorkban járnak suliba, és Európa egy kicsit odébb van nekik. Szóval Boston környékén leszünk karácsonykor, és mind a 2 srácunk ott lesz. Mi is magunkra csukjuk az ajtót, meg kikapcsoljuk a telefont. És abban a kis mikrokozmoszban töltjük a karácsonyt, azokkal, akik a legközelebb vannak, meg a legkedvesebbek. Főzni szeretsz jobban, vagy sütni, vagy csak enni? Nem, anyukám főz. Csodálatos karácsonyi menüt tud. Imádja az egész család. A híres karácsonyi norfolki pulykát? Azt is. Pulykát nagyon tud. Meg libát is szokott. Meg kacsát is. Meg karácsony első napján vadat eszünk. És ja, imádom a karácsonyt. Olyan, mint nálatok a hálaadás, hogy roskad az asztal. Boldog karácsonyt! Neked is. És ha legközelebb Pestre leszek, elmegyünk bulizni. A bulizás talán erős kifejezés, de ez is része a díjkiosztó évadnak, ami idén jóval korábban kezdődött. Az a magyarázata, hogy az egyik nagy amerikai tévécsatornának még nem volt filmes díja, tehát beújított egyet. A csábítás trükkje az volt, hogy nincs verseny, minden sztár kap díjat. Nem csoda, hogy az összes filmcsillag igent mondott, Angelina Jolie-tól Ben Afflecken át Channing Tatumig. A díjazott filmek jó részét még nem mutatták be, de a tévénézők örültek, hogy hamarosan láthatják kedvenceiket a vásznon. Kameránkat beengedték a kulisszák mögé, ahol a gála napján a szünetben a világsztárok drága ajándékok között válogathattak. Cipőket, ruhákat, értékes ékszereket, napszemüvegeket, luxusnyaralást, kozmetikai cikkeket, drága bombont és parfümöket kaptak ajándékkal. A gála napján a riporterekkel és az operatőrökkel együtt mi is órákkal azelőtt beálltunk a helyünkre, hogy a sztárok megérkeztek a piros szőnyegre. Legalább 200 újságíró áldogált, próbált, sminkelt és jegyzetelt a kordon mögött, hogy a díjkiosztó szezon első állomásán mikrofon végre kaphassa a művészeket, akikkel aztán majd a Golden Globe és az Oscar piros szőnyegén a komoly, valódi nagy tétekért csúcsra ér az izgalom. Hollywood szívéből jelentkezem, a Hollywood Palladiumból, ahol most 18-szor rendezik meg a Hollywood Film Awards-t. Az összes A-listás sztár itt lesz, érkezni fognak a piros szőnyegre, mi pedig találkozni fogunk velük, és utána találkozunk velük a sajtószobában. Hello, beautiful. How you doing? Megint egy piros szőnyeg. Igen, bizony. Izgi, nem? És mennyit számít ez még neked? Ez az egész hupla. A kódjáték, amit még nem mutattak be, annyira a szívünk csücske, és annyira a közönségnek szól, és az, hogy ma itt kapni fogunk egy pár díjat, nos, annak nagyon örülök. Ami azt jelenti, hogy aki látta, annak tetszett. És ez a cél, nem igaz? Úgyhogy nagyon izgi. És mikor látunk legközelebb színpadon? Jövő év végén New Yorkban. Azt hiszem, októberben indul. A Terrace Rékönben. Na, milyen érzés a piros szőnyegen? A mindenség elméletéért. Nagyon jó. Nagyon izgi. Még szinte vizes a kópia, annyira új. Aki látta, imádja. És ez nagyon jó dolog. Ma kezdődik hivatalosan a díjkiosztó évad, de ez csak a kezdet. Még annyi díj van hátra. Olyan, mintha egy cirkusz porondjára lépnél, ugye? Hogy készülsz föl rá? Az a lényeg, hogy kényelmes legyen a ruha, és szeresd. És nagyon jó csapatom van, aki segít összerakni a cuccokat, meg ezt az egészet. Meg az kell, hogy elengedd magad, és ne vedd túl komolyan. Gillian, milyen érzés a kordon másik oldalán? Mert előző életedben te is riporter voltál. Szürreális érzés. Szeretném kikapni a mikrofont a kezedből, és meginterjúvolni magamat. És mit kérdeznél magadtól? Azt, hogy vagy? Hogy ízlik a díjkiosztó évad, mert most kezdődik. És hogy ízlik a díjkiosztó évad? Lekopogom, eddig jól. Nekem ez az első ilyen piros szőnyeges kivonulás. Meg egy filmíró az élete javát a gépe mellett tölti. Úgyhogy itt lenni ebben a bolha cirkuszban tök jó kikapcsolódás. Akkor most nyilvánosan is halljuk. Folytatódik a Holt a Diglan?
Mondjuk azt, hogy erősen hajlok rá. Vannak ötleteim, de előbb mindenkinek rá kell bólintania. Mikor a mindenség elméletéről beszélgettünk Torontóban, a film körül épp csak elindult a zsizsegés. De most már akkora a zaj, hogy komoly tétje is van. Próbálom befogni a fülem, hogy ne halljam. Mert ismerem magam, hogy ki tud borítani, ha valami rosszat olvasok magamról. Nagyon kiborulok. Úgyhogy óvatos duhaj vagyok. Na de az, hogy sokaknak tetszik, az nagyon megnyugtat. Túl elegáns, túl normális és túl európai vagy ehhez a cirkuszhoz. És ez csak a kezdet, és egyre rosszabb és rosszabb lesz. Pontosan értem, mire célzol. Ez az egész olyan messze van a filmezéstől, de annyira jó, hogy beengednek erre a bulira. És a másik meg az, hogy csupa olyanokkal találkozom, mint Julianne, meg Kristen Stewart, akikkel dolgoztam, és nagyon összebarátkoztam. Aztán évekig nem láttuk egymást. És az a legjobb az ilyen bulikon, hogy most megint összefutunk. Úgyhogy ez jó. Nekem ez a díjkiosztó évad a barátomról, Hollywood legnagyobb kampánymenedzseréről, Nadja Bronzorról szól, akiről mindenütt megjelent a nekrológom. Megrendítő, hogy ilyen fiatalon halt meg. A barátom volt, a bizalmasom. Zseniális stratéga és olyas valaki, aki fenéken billentett, ha kellett, és akit nagyon szerettem. A sors iróniája, hogy épp ma reggel ment el a díjkiosztó évad első napján, olyan eleganciával, ahogy élt. Szóval az idei évadban ő jár majd a fejemben közös barátunkkal, George Clooney-val, meg azokkal, akik szerették Nadját, és sokan vannak. A filmjeink magukért beszélnek, a Kódjátszma, a Nagy szemek, a Szent Vincent, Jessica Chastain remek alakítása az Eleanor Rigbyben. A másik cégünknek van egy erős dokumentumfilmje, meg egy másik Quincy Jones-szal. Szóval erős évünk lesz megint. Annyira jó ez az egész. Alig várom, hogy megöleljem Michael Keaton-t. Mi jár a fejedben most, hogy egész Hollywood rólad beszél? Meg vagyok illetődve. Én most először kóstolok ebbe bele, és furcsa, hogy mindenki velem akar beszélni. Úgyhogy azt mondom magamnak, nyugi öcsi, nem szabad elszállni. És persze hálás vagyok minden szóért. Meg hogy Angelina fogja átadni nekem a díjat. Most az a lényeg, hogy tudjak dolgozni. És milyen volt Angelinával forgatni? Nekem kritikusan fontos. Hogy olyas valakivel dolgozhattam, mint Angelina, akiben lángol a szenvedély, aki megértő, megvan benne az anyai ösztön, mert nagyon kemény meló volt. Nagyon. Lou Zamperini még élt, amikor a Rendíthetetlent forgattátok. Találkoztál vele? 3-szor is. 3 alkalommal. Életem legnagyobb ünnepe volt. És mit tanultál tőle? Hogy kell flörtölni, ügyesen. És önzetlenséget. Egyszer se jött ki panasz a száján, hogy milyen nehéz élete volt, hogy mennyit küszködött. Mindig elviccelte. És ez nagyon kedves és megnyerő tulajdonság, hogy nem siránkozik. Milyen érzés, hogy veled kezdődik a díjkiosztó évad? Nagyon jó, hogy zsizsegnek a filmemről, amit annyira imádok, izgi, és itt lenni a piros szőnyegen, a levegőben vibrál, hogy mindenki filmrajongó. És integetek a nézőknek. Jó ez az egész. Sokszor látjuk még egymást a piros szőnyegen idén. Remélem. És jött a díjkiosztás sok olyan filmért, amit hamarosan önök is láthatnak a moziban. Díjat kapott a Kódjátszma női főszereplője, Keira Knightley. Eddie Redmayne, a Mindenség elmélete főszereplője, a világhírű matematikus Stephen Hawking megformálásáért. A Holtodiglan újságírásról forgatókönyvírásra váltott sikeres írónője, Gillian Flynn. A legjobb színész csapat Channing Tatum, Mark Ruffalo és Steve Carell a Foxcatcher című filmért. Jack O'Donnell Lou Zamperini megformálásáért Angelina Jolie Rendíthetetlen című filmjében. Gerard Butler a Neveld meg a sárkányodat című rajzfilm szinkronhangjáért. Michael Keaton a Birdman, avagy a mellőzés meglepő ereje címszereplője. Julianne Moore, aki egy Alzheimeres professzornőt játszik a Still Alice-ben. Benedict Cumberbatch a Kódjátszma tragikus sorsú hősének megformálásáért,
és Ben Affleck vette át az évfilmje díjat a Holtodiglan című thrillerért. Tehát a Hollywood Film Awards-szal hivatalosan is megkezdődött a díjkiosztó évad. Néhány nagy premier még hátra van az évből, és ezekről decemberi 2 adásunkban természetesen beszámolunk. Addig is szeretettel Hollywoodból!